küzdelmez, felkészül. Nyomjad! Box! Gyerünk, Pali! Zárjál! Megzár! Gyerünk, Pali, előre! Adod! Gyerünk, Pali, amit edzésen! Gyerünk, ahogy mondtam, megyünk ott! Jár a kéz, Pali, jár a kéz! Adod! Jó, gyere, visszazársz, visszazársz! Így van, utána még, nem forog! Megy, lehet a balos. Balosra figyelj! Jár a kéz, Pali! Zavarod, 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 gyerünk! Balos, mindig a balos, menjen az egyenes! És zárjál vissza! Nem forogsz, Pali, mész utána, ez az! Adad, nagyon jó! Gyerünk, Pali, üss vissza ebből! Ez az most, Ne hagyd le a fejed! Adod! Megy a balos! Jár a kéz, Pali! Mozgatod és beugrasz balosra, gyerünk, nyomjál! Gyerünk, Pali, mozgat! Adod! Zárjál vissza, Norbi, Ez zárjál az! fel! Gyerünk, Pali! Megy a balos. Mindig megy! Balkéz mindig ki! Járjon a kezed, Pali, gyerünk! Erre már válaszolni kellett volna. Gyerünk! Adod, mozgat! Balos, Norbi, menjen már! Nagyon jó, Pali, gyerünk, ebből vár, így van! Figyelj, Norbi! Gyerünk, Pali bácsi! Adod! Mozgat! Mozgat! Megy a bal! Megy a bal! Zárjál fel! Ez az! Norbi, zárjál Gyerünk, fel! Pali, válaszolj! Nem állsz leveregetni, menj el onnan! Nem forogsz utána, lépsz elé! Gyerünk! Balos! Gyerünk, Pali, jár a kéz! Így. Nem fáradsz el! Gyerünk! Nagyon jó! Ne hagyd, hogy összeszedje magát, gyerünk! Jár a kéz, Pali, már ütött, kezdjél te! Most menj rá, Norbi, és megy a balos! Menjél! Csak a bal, menjél! 10 másodperc, menjél! Gyerünk, Pali, húzd meg a menetet! Jó! Az úgy elindíthat újra. Idő van. Most idő, igen. Gyerünk, Pali! Adad! Nagyon jó! Adad, Pali, gyerünk! És visszamész! Ilyenkor válaszolsz És egyet! felzár! Adad! Zárjál vissza, láss fel! Gyerünk, Pali, menj előre! Ez az! Adad! Nagyon jó! Megy át! Megy! Erre egyből Balos, válaszol. megy mindig a balos! Nyomja! Jár a kezed, Pali, jár a kezed! Gyerünk! Ez az úr, ügyes! Nagyon jó! Zárjál fel! Szűkjel! Adad! Menj előre, Pali, válaszolsz Zárjál egyből! fel! Védekezz! És mehet a balos rá! Egy! Ez az, Pali bácsi! Gyere onnan, hagyd ott és zárjál fel! Szűkebben! Védekezz! És megy a Mész utána, nagyon jó! figyelsz a felütésekre, nem hajolsz le! Isten, aki megbocsát. Gyerünk, Pali, te kezdjél! Szép, nagyon jó! Szurkálod! Te kezdjél, Pali! Norbi, szurkáld és őre a kombó! Nagyon jó, zárjál fel, szürkebben! Gyerünk, Pali, még előre! Ne, lábat nem vesz! Gyere! Gyerünk, Pali, ébredj föl! Nagyon jó! Megy! Gyerünk,
Pali, nem számít, nem számít. Most kezdjél te. Nem hagyod magad. Valósul menjen Norbi a valós. És jöhet rá. Gyerünk Pali, gyerünk. Nagyon jó.